Kibéden születtem 1958. december 6-án a Mikulás hozott. Kibéd nem a borairól híres, inkább a hagymájáról, de viszont Csomborra kerültem a mezőgazdasági szakiskolába, talán a korabeli Erdélynek, vagy a 70-es években a leghíresebb szőlészeti, borászati szakközépiskolája volt. Csávosi György, Isten nyugosztalja, többek között volt a tanárom. Elvégeztem a szakközépiskolát, kerültem Dicsőszentmártonba, ide helyeztek ki, ez volt a legnagyobb szőlészeti, borászati központja a Maros megyének, és utána elvégeztem a Kertészeti Egyetemet a Budapesten, késő érésű borász vagyok, úgy néz ki. Utána a Bukarestbe a marketing management, bor marketing managementből mesteriztem a Nikolai Bölcseszko Egyetemen, borkóstolói szakvizsgát letettem, a Román Borkóstoló Társaságnak tagja vagyok, 40 éve borászkodok Erdélyben, inkább borászkodok, mint szőlészkedek. Pillanatnyilag egy kis vállalkozás az enyém, ilyen kézműves borászatról van szó, de viszont dicsekedhetek egy pár aranyérmes borral. A legfrissebb termés az utóbbi 2 hónapban az Erdélyi Szőlőhegyek borversenyt, amit Ópáloson szerveztek, 3 aranyérem, Horgoson, Szerbiába 3 aranyérem a Nagyhoni borversenyen, és a Vándordíj, egy Szent Orbán ikon festmény, amit egy évig őrzünk itt Dicsőszentmártonban, Erdélyben. Én dolgoztam nagyüzemű borászatban, és én vezettem itt a borkombinátot 10 éven keresztül, tehát a legnagyobb feldolgozót. Akkor utána dolgoztam egy vásárhelyic a Maricia cégnél, Ákosfalván kialakítottunk egy pincészetet 40 hektár szőlővel, akkor a 100 hordóját, nagyjából a borházat, a Vámosgálfaludy borházat mondhatom, hogy én találtam ki, de most így jól érzem magam, a saját dolgaimat végzem, kívülről nem nagyon tudnak beleszólni a munkámba, és ez jó, tehát kis tételek vannak, van olyan tétel, hogy 50-60-100 liter bor van, már csak annyi szőlő van abba a dűlőbe. Ismerem a Kükölömente szinte minden borvidékét ennyi év után, és tudom, hogy mit tud. Van olyan termelő, ami csak nekem adja el a borát. Tehát én kevés szőlőt dolgozok, de viszont felvásárolok szőlőt, tudom, mit vásároljak fel, és hát hadd ne mondjam, azért úgy elég jó borkereskedőnek is tartom magam. Tehát ez nem szégyelni való, én szerintem. Például vörösborokat, csodálatos vörösborokat tudok az országból kiválasztani, hogy ami nem igazán kék szőlőtermővidék, a Kükölömente. Így, ahogy eljön valaki hozzám, az biztos, hogy egy garantált minőségű bort tud vásárolni. Ez a szabványos borkóstoló pohár. Most egy sárdonét fogunk kóstolni, világfajta. Általában egy kóstoló tételt töltünk, akkor megnézzük a bornak a színét, keressünk fehér hátteret a pohárnak, fény felé tartjuk, megnézzük a bornak a gyűrűjét, milyen vastag ez a gyűrű. A zöldes-fehér szín az azt jelenti, hogy egy fiatal borról van szó. Az óarany szín az azt jelenti, hogy egy muskotályborról van szó, vagy netán egy asszúborról van szó. Utána megmozgatjuk a pohárba, megnézzük, hogy csurog a pohár falán vissza a bor. Csávosi György bátyámnak a kifejezése, ha gótikus ablak effektus megjelenik, akkor már komolyabb borról van szó, ha apró fürtökbe, cseppekbe folyik lassan vissza a pohár falának, azt jelenti, hogy egy komolyabb borról van szó. Ha gyorsan fut, az azt jelenti, hogy egy vékony, kevés szárazanyag tartalma van a bornak, és talán nem igazán a nagy minőségről van szó. És hát a románnak van egy szép kifejezése erre, hogy cum lacrimează vinul, tehát hogy könnyezzik a bor. Utána megszagoljuk,
Erdélyben megszagoljuk, magyar nyelvterületen a több kollega általában megszokta illatozni a bort, megszagoljuk, és azt mondjuk, gyönyörű szép illata van. Hát ennek a Chardonnay-nak tényleg 2013-as, nem hiába kapott mind a két borversenyen aranyérmet, megillatozzuk. Hát ez a vajas illat jelenik meg, a kicsit barackos, őszi baracknak az illata, és utána következik maga az aktus, egy korty bort a szánkba veszünk, megcsemcseljük, megforgatjuk a szánkba a bort. Pici levegőt húzunk, és akkor számoljuk, hogy hány másodpercig érezzük a bornak az ízét, az amatát a szánkban. Ha 3 másodperc alatt eltűnt, akkor egy gyenge borról van szó. Ha 9 másodpercnél tovább érzem az ízét a számba, akkor azt jelenti, hogy egy komolyabb borról van szó. Beszélve, az édes ízt érezzük a nyelv hegyén, oldalt a savanykás ízek, középen a sós, és a keserű ízek a garatba jelennek meg. Tehát ez általában minden kóstolásnál így van. Nagyon függ a hőmérséklete a bornak, erre figyeljünk oda. Tehát 12 fokon kell kóstolni a fehér borokat, a pezsgőt behűtve 7 fokon, és a rozé az 18, és azt szoktuk mondani a vörösborokat szobahőmérsékleten. Ez nagyon fontos, figyeljünk rá, ha vásárolunk egy palack bort, jó minőségű bort, akkor adjuk meg a módját, megfelelő poharat próbáljunk beszerezni, és hát az élet apró örömeihez tartozik egy pohár bor. A Küköllő-mente a történelmi Magyarországnak a legkeletibb borvidéke, és Erdélynek a legnagyobb borvidéke. Már az 1500-as években a térképen úgy jelenik meg, hogy Vajland, tehát a bor országa. Egyetlen vidék a történelmi Magyarországon, amit így jelölnek. Hát nagyon nagy múltja van, a Mohácsi vészig a Magyarország déli része, a Szerémség és a Küköllő-mente volt a leghíresebb borvidéken a történelmi Magyarországnak. A hegyek megvannak, az éghajlat adottságok megvannak, úgyhogy nagy jövőt látok a szőlészet borászatban itt a Küköllő mentén. Itt van Dicsőszentmártonban Erdélynek a legnagyobb, nem Erdélynek, Romániának a legnagyobb klasszikus borpincéje, tehát épület alatti pince, épített örökség alatti pince, az itt van Dicsőszentmártonban. Asszúborokat készítettek itt, kevesen tudják, hogy például itt Hosszúasszóba Szentkeresztúri György például, vagy Tófalván Apor Károly asszúbort készített, de Pagett János készített asszút Szőkefalván, és Bonyhán a Bethlen grófok asszút készítettek. Tehát megjelenik az a csoda, ami Tokaj-hegy alján, tehát a botrytis, a nemes rothadás, a megfelelő évjárat van, akkor itt is ez a csoda megtörténik a Küköllő mentén. Marketing szempontjából a nagy halak mellett azért a kicsi halak is kellene, hogy ússzanak, és úgy gondolom, hogy előbb-utóbb ez arról szól, hogy egy borvidéknek a hírnevét azt a több kisebb borászat is tudja öregbíteni, és lerontani is tudja. Tehát valahol együtt kellene dolgozni magyar borászok, meg nem magyar borászok, egy vidéknek a bor kultúráját továbbvinni, a hírnevét továbbvinni, és hát a borút erről szól lényegében, ami jól-rosszul kezd működgetni. Tehát ki kellene alakítani, hogy adjuk kézről kézre a turistákat, elhozni ide, és jó árba értékesíteni a borokat. A bor az egy olyan termék, ami egyedi, tehát nem azért az italok királya, mert Küköllő-menti bor csak a Küköllő-mentén lehet előállítani. Százcsávási bor csak Százcsáváson lehet előállítani. Tehát minden településen belül megvannak a düllők például,
ugyanaz a fajta más bort tud adni. Több helyről tud az ember a Kükölőmentéről készíteni bort. Én például egy ilyen 40 kilométeres körzetbe, lehet, hogy picit túlzok, meg tudom mutatni szinte minden községnek, minden településnek a borait. Kis tételekbe, borbemutatón, ha eljön hozzám, akkor nem csak dicső-szentmártoni bort tudok mutatni, hanem vámosgálfalvi, boldogfalvi, abosfalvi. Vannak ilyen Csüg András bácsi, ahogy már mondtam, nem adja el Abosfalváról sose a szőlőjét senkinek, csak Seprődi Jóskának. Tehát ilyen dolgok kialakulnak. Akkor szüret el, amikor én meghatározom a szüretnek az időt. Tehát ilyen kapcsolatok kialakulnak. Amellett hát ki tudja választani az ember, mit tudom én, van olyan, hogy 100 vagonos bortételből kiválasztom azt a bort, amit én, mint borász, jónak tartok. Sajnos a jelen az nagyon szomorú, tehát például Maros megyébe, amióta tudom, és írásos feljegyzések vannak, ilyen mélyponton nem volt szőlészetborászat. Tehát, hogy ennyire csökkent volna a szőlőterület, ez a rendszerváltás annyira megváltoztatta a tulajdonviszonyokat, a hozzáállást, próbálkozások vannak a megyébe 2-3 borászat, de a több ezer hektáros szőlőterület az borzasztóan lecsökkent. Egyedül, ami ugye hát a zsidvei, a nagyüzemű borászat az fejlődött és kinőtte magát a legnagyobbnak, de Maros megyébe szinte eltűnt a borászat. Nem lehet, hogy azt mondjuk, hogy hát ez a borvidék és hagyományos módszerek, meg ezek mesék, de kell tudni azért ahhoz, hogy versenyképes tudjál lenni, és a vendég ráérezzen arra, hogy itt minőségről van szó, ahhoz kell egy szaktudás, és a modern borászatot, a borászati eszközöket, anyagokat kell ismerni, ahhoz, hogy az ember tudjon kacérkodni, mit tudom én, biobor, vagy egy hagyományos bort elkészíteni. Azt szoktam mondani, aki biobort vagy bioterméket akar előállítani, az előbb doktoráljon növényrendszertanból, meg egyéb kultúrákból, tehát nem megy az úgy, hogy hát egyszerűen csak nem permetezzük meg a növényt, és akkor abból biokultúra lesz. Tehát a borászatban is így van, az nem elég, az persze mindennél a termőhely a fontos, és az alapanyag. Tehát ha nincs jó alapanyagod, akkor nem tudsz nagy minőségű bort készíteni.